Sziasztok, mi vagyunk a Margitok. Hát az történt, hogy hazafele egy súlyos balesetet szenvedtünk, vagyis leesett Rozinak a lánca. Gizinek, bocsánat, Rozi az a telefonon. Na szóval, nézzétek meg, hogy Ági meg fogja szerelni. Hát nagyon tehetséges benne. Ja. Hol a lánc? Az történt, hogy a biciklit felfordítottuk. Ott a lánc! A lánc pedig elmaradt. Olyan vicces. Aj, keci, figyeljél. Figyeljél. Nem jó, Nem nem így jó. kell? Nem. Ezt így valahogy ezt így ki kéne. Hát kéne dugni rajta. Igen. Jó meglátás, Barbie. Jó vagy, szomszéd. Kész, mi van? Jó, nem szabóbogék előtt vagyunk, keci. No, kenyér! Elgasztaltok. Tedd le. Ez az? Igen! Ez az Na, mi van és- ilyenkor? Mi van? Haha!